Amikor láttuk, alig tudtuk elhinni. Tudósként nagyon meglepődtem. Amikor megjöttek az eredmények, azt mondtam, ez igen. Nem akartam elhinni az adatokat. Teljesen váratlan volt. 2012. február. Kutatások folynak a neves észak-karolinai Research Campus Human Performance Laboratóriumban. Egy megdöbbentő felfedezést tesznek, ami megválaszol néhány fontos kérdést, viszont még többet vet fel. A felfedezés útja 2000 mérföldre innen Salt Lake Cityben, Utahban kezdődött, egy céggel és egy termékkel, amit SCA-nak hívnak. Mindig tudtuk, hogy az SCA nagy hatással van a szervezetre. Már évek óta próbáljuk megfejteni, hogyan működik az SCA az emberi testben. Megértettük a redoxjelzők erejét. Az elmúlt 3 évben megfigyeltük az SCA és a redoxjelzők dinamikus hatását az emberek életében. Az SCA megérti a redoxjelzők minden aspektusát, hogy hogyan képes támogatni az emberi szervezetet. Az SCA a világ első és egyedüli redoxjelző készítménye. A redoxjelzők sejtszinten működnek, és az elsődleges feladatuk biztosítsák a folyamatos sejtszintű egészséget, beleértve a sejtek anyagcseréjét is. Anyagcserének azokat a kémiai folyamatokat nevezzük, amelyek az élet fenntartásához szükségesek. Mikor ezek a kémiai folyamatok zajlanak, nyomot hagynak maguk után, úgy, mint egy új lenyomat. Ezeket az új lenyomatokat nevezzük anyagcsere terméknek. Az egyik neves intézmény tanulmányozza az anyagcsere termékeket, melyek megértése nagyon fontos az egészségre nézve. Ez a laboratórium a tekintélyes Észak-Karolinai Research Campus Human Performance Laboratórium. Az SCA kapcsolatba került dr. David Niemannel, aki az igazgatója a Human Performance Laboratóriumnak az Appalachian Állami Egyetemen. Dr. Niemann az alelnöke a Sportorvostan American College-nek, és szerzője 9 pszichológiát és terheléses teszteket tárgyaló könyvnek. Több mint 200 lektorált publikáció és több mint 300 cikke jelent meg gyógy- és wellness magazinokban. Országos hírnévnek örvendünk, ami különböző sporttáplálkozási termékek az emberi teljesítményre kifejtett hatását, illetve a testmozgás által kiváltott pszichikai stresszvizsgálatát illeti. Ebben az észak-karolinai laboratóriumban már több egyetem is együttműködik. Köztük van a Duke, UNC, Chapel Hill, NC State University, valamint együtt dolgozunk különböző cégekkel is, például Dole Foods, a General Mills, és mindegyikünknek egy célja van, megfejteni a kapcsolatot a táplálkozás, az egészség és a teljesítmény között. Az Észak-Karolinai Egyetem azért jött létre, hogy összehozza a különböző kutatásokat, a különböző egyetemeket és a különböző cégeket, melyek középpontjában az egészség, a táplálkozás és a mezőgazdasági kutatás áll. Ebben az értelemben ez egy nagyon egyedi szerkezet. Mi a legjobbat akartuk, és mindenki, akivel beszélgettünk, minden egyes ember azt mondta, ha a legjobbat szeretnéd, menj dr. Niemannhoz és a csapatához az Észak-Karolinai Kutatóintézetbe, és mi pontosan ezt csináltuk. Így 2011 végén dr. Niemann és számos más orvos gondosan kidolgozott egy tudományos tanulmányt. A tanulmány célja, hogy mérhető legyen az SCA hatása az anyagcsere termékek, az anyagcsere által hátrahagyott új lenyomatok esetében. Abban állapodtunk meg, hogy véletlenszerűen fogjuk megvizsgálni az alanyokat. A csoport felén egy bizonyos vizsgálatot végeztünk, a másik felén egy másikat. Ez egy kettős vaktanulmány, ami azt jelenti, hogy nekünk, kutatóknak fogalmunk sincs, hogy ki milyen kondícióban van. Így nem tudunk vonatkoztatni. Szóval az alanyok A vagy B csoportba kerültek. Bejöttek, és az első feladatot kellett a legjobban megtekerniük. Majd jött a második feladat. Ha valaki az A csoportban kezdett, akkor a második vizsgálatra kellett mennie. Ami a B csoport első vizsgálata volt, és fordítva ugyanígy. Ilyen módon tudjuk őket igazán letesztelni, kiolvasni az egyenletből mindent a legjobb tudásunk szerint úgy, hogy csak hagyjuk a sportolókat a saját tempójukban tekerni. Ezen az úton tesztelhetjük az SCA által nyújtott előnyöket. Miután egy hete fogyasztották az SCA-t vagy a placebót, 2-szer vettünk vérmintát a sportolóktól. Még mielőtt 75 kilométert tekertek volna, és 1 órával azután, miután letekerték a távot. A kettős vaktanulmány szigorú protokollja miatt az eredmények tanulmányozása beletelt néhány hétbe, a vérminták vizsgálata még többe. Salt Lake Cityben az SCA vezetői már alig várták a híreket. Tudtuk, hogy kerékpáros vizsgálatokkal tesztelték az SCA-t az észak-karolinai laborban, és mi csak vártuk az eredményeket. Csak vártunk, csak vártunk.
Csak vártunk. Aztán dr. Niemann egyszer csak felhívott, és azt mondta, hogy valami fontosat akar mondani, és arra kért, hogy menjünk Észak-Karolinába, és személyesen találkozzunk vele. Az SCIA vezetősége azonnal Észak-Karolinába repült. Amit ott tapasztaltak, hogy az SCIA vizsgálati eredményei meglepték az egész orvosokból és kutatókból álló csapatot. Arra számítottak, hogy jó kísérleti eredményeket érnek el a gyakorlati alkalmazás során, ehelyett már a kísérletek tartós eredményt hoztak, szimplán az SCIA fogyasztásával. Nem gondoltuk, hogy az SCIA fogyasztása tartósan megváltoztatja majd az anyagcsere termékeket. Azt gondoltuk, hogy történni fog valami a feladatok teljesítése közben, de nem egy hét fogyasztás után. Az EPE vizsgálata során megállapítottuk, hogy egy hét SCIA fogyasztás 43 anyagcsere termékben okozott eltolódást. A változás nem nagy volt, hanem óriási. Ez nagy meglepetést okozott. Amikor megjöttek az anyagcsere eredmények az SCIA fogyasztásáról, azt mondtam, ez igen, nem a régi határok közt vagyunk többé. Amikor az utolsó adatsor jött, ami az anyagcsere termékekre vonatkozik, nem számítottunk rá, hogy bármit is látni fogunk ezen a ponton. Ehhez képest valami elképesztő történt. Nagyon érdekes volt. Ritkán látunk ilyen drasztikus különbségeket a vegyületeknél, amiket vizsgálunk. Körülbelül 150-200 vegyületet nézünk, ezekből 43-nak megváltoztak a jelei. Ez a negyede az anyagcsere termékeknek, amit nyomon követünk. Szóval ez egy hatalmas változás az anyagcsere termékeknél, mindössze egy termék fogyasztásától. Drámai a különbség. Nem hittem el, mikor láttam, hogy 43 anyagcsere termék különböző szinten áll. Egyszerűen nem hittem el. Csináltam már vizsgálatokat mikroanalízissel, ahol több ezer gént figyelünk, ahol találhatsz maximum 2-3 gént, ami különböző szinten van. De itt vagyunk az anyagcsere termékeknél, és itt van 43 dolog, ami különbözik. Ez egyszerűen bámulatba ejtő. Az orvosok nagy többsége még sosem találkozott olyan változásokkal, amelyek a 43 anyagcsere termék esetében történtek. Ez okozza azt, hogy a tudósok olyan szavakat használjanak, mint megdöbbentő, masszív, de mit jelentenek pontosan ezek az anyagcsere termékek? Az anyagcsere termékekből jó pár kapcsolatos a szabad zsírsavakkal. Így amikor a sportolók elkezdték a feladatokat az SCIA fogyasztása után, sokkal több ilyen szabad zsírsavval rendelkeztek a vérükben. A lényeg, hogy az izom ezeket a zsírsavakat fogja használni üzemanyagtakarékosságra. Izomglikogén és aminosavak ezek, amiket találtunk az adatok vizsgálása közben. A szabad zsírsavak nagyon fontosak, mert minden mozgás során ezeket égetjük, hogy energiához jussunk. A vizsgálatok bebizonyították, hogy ezekből a szabad zsírsavakból több állt a sportolók rendelkezésére, amikor az SCIA-t használták. Tehát ha ezek a zsírsavak a rendelkezésünkre állnak, akkor jobb lesz a teljesítményünk, és gyorsabban megy végbe a regenerálódás is, valamint még sok más dolog is változhat, ami lenyűgöző. Véleményem a tanulmányról. Először is ezt már mind tudtam a saját termék tapasztalataimból. De ugyanakkor nagyon jó, hogy a laboratóriumi eredmények szilárd bizonyítékul szolgálnak ahhoz, hogy az egész hivatalos legyen. Így a tudósok is megkapják a hivatalos pecsétet, és az élsportolók számára is bizonyítottá válik a dolog. Az SCIA fogyasztásakor azt vettem észre, hogy a teljesítményem nőtt, a mért időm csökkent. Az, hogy megismerhettem az SCIA mögött lévő tudományt, csak növeli az önbizalmam, és igazolja azt, amit már régóta sejtettem. Nagyobb bizalmat és jobb megértést biztosít nekem, hogy mit és miért és hogyan csinál a szervezetemmel. Mikor 51 évesen lehetőségem nyílik 25 évesként teljesíteni és leúszni a fiatalokat. Valamint az egész mögött lévő tudományt is érthetem, ez teljesen felpörgett. Nagyon izgalmas hír. És a kutatás, amit látunk, bizonyítja, hogy jobb állapotba kerülhet a testünk ezáltal a termék által. Ez lenyűgöző. Nem meglepő számomra, én már használom ezt a terméket, tapasztalom a hatásait, és egyáltalán nem vagyok meglepve. Jó tudni, hogy a személyes tapasztalatomat alátámasztja egy tudományos vizsgálat, ami tulajdonképpen monitorként működik. Én már tapasztaltam a hatalmas előnyöket az elmúlt években. Mikor világrekordot csináltam, lehet akkor még nem értettem és féltem leállni a termékkel.
De ezek az új tanulmányok segítenek nekem megérteni, hogy miért nem érzek fájdalmat, miért tudok sokkal keményebben és sokkal hosszabban teljesíteni. Szóval most az elit tudósok megerősítették, amit az elit sportolók már tapasztaltak. Ez figyelemre méltóvá teszi az SZIA-t. Tudom, hogy az SZIA-tól úszok gyorsabban, és örülök, hogy a tudósok bebizonyították, hogy ez mitől van. De az eredmények, amelyeket a zsírsavak tekintetében tapasztaltak, túlmutatnak a sportolókon. A hatást mindenki tapasztalja, aki fogyasztja az SZIA-t, mert az eredmények már akkor megmutatkoztak, mielőtt a sportolók nekiláttak volna a feladatoknak. Az eredmények az SZIA egyszerű fogyasztásától következtek be. A tanulmányok azt mutatják, hogy egy héten át 1,2 deciliter SZIA fogyasztása kinyitja a testünk zsírraktárait, hogy a szervezet azt használja üzemanyagként. Szóval függetlenül a gyakorlatoktól, ebben a tanulmányban tartós hatásokat láthatunk, mindössze egy hét SZIA fogyasztása után. Az SZIA egyheti fogyasztása által okozott növekedés a szabad zsírsavakban az irodalomból vett legjobb tudásunk szerint valószínűleg a hasi területen lévő zsírraktárakból ered. Megvizsgáltuk ezt közelebbről is. Azt tapasztaltuk, hogy ezek a zsírok a vérbe kerülnek, és ha nem végzünk feladatokat, akkor a szervezet arra használja ezeket a zsírokat, hogy támogassa a test anyagcsere folyamatait. Az anyagcsere termékek az ideális eszközök arra, hogy mérni tudjuk a különböző kiegészítők szervezetre kifejtett hatásait, és ez feltárta számunkra az SZIA megdöbbentő tulajdonságait. Az SZIA 7 napon át történő egyszerű fogyasztása mozgósítja a test zsírraktárait, amely zsírraktárak majdnem biztos, hogy a hasi területről valók. Azok számára, akik több zsírt szeretnének égetni edzés közben, az SZIA ideális, míg edzés nélkül ezeket a zsírraktárakat fogja felhasználni a szervezet, mint üzemanyag. Mivel ez az üzemanyagforrás rendelkezésünkre áll már a testedzés elején, valószínűleg kiméljük így az izomglikogéneket. Azok a sportolók, akik fogyasztják az SZIA-t, hatalmas előnyre tehetnek szert anélkül, hogy fokoznák a gyulladásokat vagy az oxidatív stresszt, illetve negatív hatással lenne az immunrendszerre vagy az atlétikus képességekre. Az SZIA fogyasztása pozitív előnyökkel jár mindenki számára. Mit szólnátok ahhoz, ha azt mondanám, hogy mi mindannyian sportolók vagyunk? A testünk fizikai aktivitásra vágyik. Mi mindannyian aktívak vagyunk attól függetlenül, hogy mit csinálunk. Ha felemeled a gyermekedet, ha mosod a kocsit, ha dobod a labdát. A testünk ezen kifejező képessége által próbálunk eleget tenni a test azon vágyának, hogy aktív legyen. És az SZIA a kulcs ahhoz, hogy mindezt hatékonyan tegyük. Ez az áttörő felfedezés betekintést enged az SZIA egy aspektusába és annak előnyeibe, de ez még csak a kezdet. Ezek rendkívül fontos eredmények, és még sok mindent várunk a további kutatásaink során. Egy csodálatos történetet láttunk az SZIA kutatásáról, mely szerint változást értünk el a szervezet üzemanyag felhasználása és hasznosítása kapcsán. A jövőben még több kutatást kell végeznünk. Úgy gondoljuk, ezek az adatok nagyon fontosak és lenyűgözőek. Igyekszünk jobban megérteni az italt és az általa bekövetkezett változásokat az anyagcsere folyamatokban. Azt akarjuk, hogy megértsék, mit jelent ez minden egyes személy számára. A redox jelzők, ahogy a test tudománya is, valószínűleg sokkal hatalmasabb, mint amire bármelyikünk is gondolt. Az irónia számomra ebben az, hogy amikor az SZIA-ra gondolok, nem a tudományra gondolok. Az emberekre gondolok. Az emberiségre gondolok. Láttam a hatást az emberek életében, ami mindenképpen hatással van az emberiségre is. Inspirál minket, hogy minél szélesebb körben megértsük a tudományt.